Ez az időszak már a 20. század története, a 20. század első fele, ebből következik az, hogy nyilvánvalóan az egyetemet is érték azok a 20. századnak a fordulatai, amelyek mindenki életét ebbe a korszakba befolyásolták. 1912-ben kerül megalapításra a Pozsonyi Erzsébet Tudományegyetem, 14-ben kezdődik el a tulajdonképpeni munka, de ez azt jelenti csak, hogy a jogi kar indul el Pozsonyban, 18-ban indul el az orvosi kar, illetve a bölcsészettudományi kar. Ezt már látjuk, mindenki tudja, hogy 1918-ban Magyarországon mik történtek. Az egyetemet is utolérte ez a sors. 19-ben ugye a cseh megszálló csapatok foglalják el az egyetemet, és ez azt jelenti, hogy az egyetemnek menekülnie kell. Átmenetileg Budapesten fog dolgozni, a szintén menekülő Kolozsvári Tudományegyetemmel, majd az a döntés születik, hogy Pécsre kerül a menekülő Pozsonyi Egyetem. Mivel ugye Pécs szerb megszállás alatt van 1921-ig, aminek most emlékeztünk meg a lezárulásáról, úgy határoztak, hogy 1923-ban kezdődik meg az első pécsi tanév. Ez lehetőséget ad arra, hogy azt az infrastrukturális hátteret megteremtsék, elsősorban az épületekben, illetve főleg az orvoskar esetén ugye az egyéb felszereléseknek a felállításában, ami szükséges a működéshez. 1923. október 14-én kezdődik az első pécsi tanév. Ez azt is jelentette, ugye, hogy a mai, most is használatban lévő épület, illetve annak az aulájában történik meg ugye ez az első tanévnyitó. Hogyha ránézünk ezekre a korabeli képekre, gyakorlatilag ugyanazt a képet látjuk, mint hogyha most rátekintünk erre az aulára. Az oktatás a három karon indul meg, tehát a bölcsészettudományi, a jogi és az orvosi karon. Emellé csatlakoznak ugye azok a klinikák, amelyek nem csak az orvosképzéshez, hanem ugye a város betegellátásának a biztosításához is szükségesek. Azt is fontos talán itt megjegyezni, hogy a korabeli diákélet és a korabeli tanulás az nagyban eltért a mostanitól. Nem voltak olyan kiadott könyvek, jegyzetek, tankönyvek, amelyeket használni lehetett, vagy ilyen kézzel sokszorosított iratokat tudtak használni, jegyzeteket tudtak használni a hallgatók. Részben az az előadás és szemináriumi munkára alapuló képzés az akkor is már megvolt, viszont az egész hallgatói adminisztráció, például indexeket használtak, iratkozási lapokat, ezek ugye merőben eltértek a mostanitól. A hallgatók többféle kollégium közül választhattak. Nagyon sokak számára ugye ez egy alapvető fontosságú volt, hogy a kollégium nem csak szállást adott, hanem étkezést is adott. Nagyon fontos volt, hogy ezeknek a rendszere nagyon korán kiépüljön, mert egyébként nem tudták volna megengedni maguknak a hallgatók azt, hogy Pécsre jöjjenek tanulni. Az Erzsébet kollégium, ahol ugye a lányok laktak, illetve több fiúkollégium mellett egyetemi menza is működött, ami naponta 300 fő étkezését biztosította. 3 kar Pécset működött az egyetemből, egy kar pedig Sopronban. A 3 pécsi kar közül a leginkább, ami Pécshez kötődött, az a jogi kar volt. Ennek az volt az oka, hogy korábban Pécset egy joglíceum működött, ennek a tanáraiknak a jó részét átvette a jogi kar. Emellé fokozatosan további professzorok is érkeztek, de például Faluhelyi Ferenc, Késmárki István, Mihály Fielnő, Vasvári Ferenc még a jogakadémiából jött. Ezek a professzorok, aztán dékánok, néhányuk rektor is lett az Pécsi Erzsébet Tudományegyetemen. A jogi kar, mint az összes kar, helyhiánnyal küszködött. Hogyha arra gondolunk, hogy ez a 3 kar együttesen a mostani Rákóczi út 80-as épületben került elhelyezésre, akkor némi fogalmunk akad, hogy tényleg ott azért helyhiánnyal küszködhetett mindenki.
Emellett ugye ebbe az épületbe került elhelyezésre az egész adminisztráció is. Így aztán a 30-as években épült meg az általunk is jó ismert jogi kari oldalépület, ami azért a jogi karnak nagy segítség volt. A jogi karnak volt a legnagyobb hallgatói létszáma. Ez azért is volt, mert ahogy ők fogalmaztak, voltak úgynevezett mezei jogászok is, akik ugye a mai szóval azt mondanák, hogy esti vagy levelező tagozaton végzik el a tanulmányaikat, viszont ezek olyan értékes plusz tudáshoz jutottak, amit elsősorban a közigazgatásban jól tudtak hasznosítani. Kar az egyik legfontosabb szerepe az volt, hogy amikor 1940-ben a bölcsészkart elhelyezik, akkor ugye egyúttal a bölcsészkarnak is, vagy az oktatóinak is az otthonává vált, és tulajdonképpen ezt a humán műveltséget, ezt biztosította a város számára, vagy az ezzel való foglalatosságot. A legnagyobb hallgatói létszámokkal ugye a jogászoké volt, a legkisebb pedig a bölcsészkaré volt, viszont nagyon sokféle és nagyon gazdag tudományos munka és oktató munka folyt ezen a karon. Nyilvánvalóan itt egy sokkal kisebb létszámú körülmények között lehetett akár a nyelvet, akár irodalmat, történelmet tanítani. Érdekesség volt, hogy tulajdonképpen a bölcsészkar a mai természettudományi kart is magába foglalta. A földrajztudós Prinz Gyula például itt volt tanszékvezető, de azt is meg kell említeni, hogy a kar keretein belül működött a tanárképző intézet is, ami azt biztosította, hogy mindenki, aki bölcsész diplomát szerzett, lehetősége volt arra, hogy ahogy most is szoktuk mondani, a tanárszakot is elvégezze mai szóval, és tanár legyen. Ehhez ugye megállapodást kötöttek a pécsi középfokú intézményekkel, ahol ugye el tudták végezni a gyakorlatot a hallgatók. A Birkás Géza vagy Színeman Tivadar nevét mindenképpen meg kell említenünk a nyelvészek között. Halasi Nagy József filozófus, aki egyetemi vezetőként is működött, Veszeli Ödön pedagógus, illetve a Kerényi Károly nevét, aki ugye az egyik legismertebb ókortudósunk. A harmadik pécsi kar, az orvoskar érkezését kellett, hogy megelőzze ugye a legnagyobb szervezőmunka. Nagyon sok olyan épület van, ami egyébként máig klinikaként használatos Pécs városában, reméljük, hogy már sokuk nem sokáig. Tehát nagyon ad hoc módszerekkel kellett ugye ezeket az intézményeket elhelyezni. Laboratóriumokat kellett kiépíteni, tehát ennek egy olyan infrastruktúrája volt, amihez, ha ezt így végig gondoljuk, akkor ez a 2 év is kevés volt a korabeli háború utáni magyarországi körülmények között. Nagyon fontos, és ez szintén egy máig ható hatás, hogy amíg Debrecenben és Szegedben kizárólag az orvosképzés, illetve a klinika számára épültek kampuszok, és nagyon a kor színvonalának megfelelő jó épületek, addig Pécset különféle más épületekből kellett klinikákat faragni. Ez nem jelentette azt, hogy a pécsi orvosképzés és a pécsi tudományos munka az ne lett volna, azt lehet mondani, hogy európai színvonalú, hiszen ezek a professzorok Európába jártak, Európába csábították őket, jó néhányuk ugye háború után Európában vagy Amerikában tudta folytatni a tevékenységét. Pekár Mihály élettanász professzor mellett Fenyvesi Béla, a ideggyógyász, Reuter Kamilló, Heimpál, Einz Béla vagy Mansfeld Géza nevét mindenképpen meg kell említenünk itt a professzorok között. Miután az egyetem idejött, nem csak a város, hanem a régió betegellátását is biztosította ez a klinikai hálózat itt a városban, de a széttagoltság végig jellemző volt erre a szférára. Egy számot itt hadd mondjak el, hogy ezek a klinikáknak a többsége évi szinten 2-3-4 ezer beteg ellátását biztosította járóbetegként, és a legtöbb klinika
néhány tucat ággyal rendelkezett. Az azt jelentette, hogy a városi szinten egy 200-300 betegágyat tudtak biztosítani a város és a régió számára ezek a klinikák. Nagyon fontos volt például az, hogy az egyetemhez kapcsolódóan ilyen intézmények, mint a Véradóközpont megjelent. A tanárok részt vettek a városi egészségnevelésben, órákat tartottak, akár középiskolában, akár az érdeklődő polgárok számára. Meg kell említenünk, hogy ugye a 4. kara az egyetemnek a Soproni Evangélikus Hittudományi Kar volt, ami 1923-ban jött létre. Nyilvánvalóan a távolság megnehezítette a kapcsolatot, de ez a kar is szerves része volt az Erzsébet Tudományegyetemnek. Részt vettek a itteni egyetemi tanács munkájában ezek a professzorok. Pécsről nagyon sok professzor utazott el és tartott ott órákat a hittudományi kar hallgatói számára. Tehát ez ebben az időszakban egy ilyen nagyon erős kölcsönhatást is jelentett Sopron és Pécs városa között. Összefoglalóan azt el lehet mondani, hogy amit szoktak hangsúlyozni sokan, hogy szellemi értelemben is nyilván a város egészség ügye szempontjából ez egy döntő fontosságú dolog volt, hogy egyetem érkezett Pécsre, de egyre többen próbáljuk azt a hatást is kutatni, hogy a város gazdasága szempontjából milyen fontos volt. Hogyha arra gondolunk, hogy meg 3-4-szereződött a könyvesboltok száma, nyilvánvalóan a vendéglátóegységek száma, vagy hogyha arra gondolunk, hogy egy ilyen klinikai hálózat napi szinten milyen élelmiszerbeszállításra kellett támaszkodni, amit a város biztosított, akkor azt lehet mondani, hogy a város gazdasági fejlődése szempontjából is egy döntő tényező volt az Erzsébet Tudományegyetem ide települése.